Hello, sziasztok, én Király vagyok, és itt is lennék egy Euro Truck Simulator 2 gameplay-je. Azért gondoltam, hogy ezt a játékot fogom fölvenni, mert nagyon szeretem, de itt van mellettem. Tanó? És még... Jó, hát én most Dancsóta is, szóval én nem fog nagyon könnyen válaszolni. Mindegy, Idnuit is neki. Közben én Facebookozok, szóval ne várjatok meg csodát. Viszont csak 4 órát fogok most fölvenni, aztán szerintem még felszek egy Pemundrát is. Ajja. Jó van. Nem tudsz Facebookozni, mert mindjárt betört nekem. Persze miért több ilyen gyorsan? Ezt meg miért kell? Igen, 2 napot pihentem a kamion kereskedőnél. Én gyorsan elszom a játéknak is a ő hangerejét. De hogy azért engem kéne hallani, nem csak a játékot. És oda van írva, hogy Can Work, nem Fields. Igen. Hogy az? Igen, stb. Na jó, indulhatunk is. Igen, gyönyörű kendoratom van. Nagyon szép sárga, nekem tetszik. Viszont a króm az nagyon szoros. Meg ilyen bukkos. A belső is egész jó volt, meg van csinálva. Igen, új hátsó kerekünk, a első az így jó, ahogy van. Mindegy, mehetünk is. Remélhetőleg mindjárt mutatja a map, hogy hova kell mennem. Senki, hogy jól jaj, nagyon szép. Nem látom ezt hova. Hát akkor mindjárt nézzünk egy modolt fort, egy ilyen overall, ilyen nehéz nagy. Értitek, mire gondolok? Miért nem szeretnék sokat utazni, azért igen. Igen, itt van a sürgős forrok. Igen. Na igen, ez az egy. De ez engem jobban érdekel. Itt még van. Hát. Akkor én amondó vagyok, hogy legyen ez. Most nem akartam még forradni. Mi van? Tudom, hogy amarra mutatom, de kerülünk egyet. Ahogy mondtam, vagy nem mondtam, még szeretnék fölvenni egy Pemundrát is. Lesz rá időm. Ez biztos, hogy ma föl tudom rakni. Pemundrát azt nem ígérem, hogy még ma föl lesz. De nem biztos, hogy ma lesz fel. És így föltettem voltának a hardcore-ját, csak hát visszalassították nekem, de ezért nem sikerült neki. Mindegy, majd másnap fölrakom neki én. Mert most nem olyan nagy kal van. Már én fölbírom vettem, érte. Jaj, nagyon gyakran megvettem, de mindegy. Most hát igen, ahogy múltuk lesz majd idővel Ice Bucket Challenge és hajtúrás is. És köszönjük annak a 3 feliratkozónak, és elképesztő, de a bemutatkozó videónkra 30 megtekintés jött, 2 dislike, 2 like. Hát igen, az is kell. Igen, amúgy már a 28%-át felfedeztem a mapnak, Angliában látjátok, hol voltam. Angliát nem fejlesztem, hát igen, látjátok ezt a területet, ami már nagyon fel van fejlesztve. Pályásban még nem voltam, hogy szeretnék, viszont hungari mapot azt nagyon le szeretném szedni, csak nem találtam még híret, hogy tudom kettőzni. Viszont a Can Work meg az a rakomány is az, nem tudom, hát ezt nagyon szeretném, hogy így helyre kell bejutni. Döggel. Most hát igen, akkor ezzel nem félnék ki, szóval mindegy. Na, hát igen, akkor elbaszoljuk ezt. Megtudjuk is. Hát nem tudom, mennyi fér bele a mai videóba. Nem tudom, mennyi fér bele a mai videóba, már nem 2 évben, hanem többre veszem föl. Mindegy, hogy a Flex csak 4 órát tud lenni, nem mondjuk, hogy profik, hogy összevágjuk még minden, ezért nincs ebből mindenki. Mindegy, nagyon köszönjük a 30 megtekintést, és 2 lájkot, és a feliratkozót. Na jó, be is nyomjuk a villagót, egy O betű, nem tudom, most hát végig is a többi. Hagyján csak, és fogunk ki.
nagy profizmusra. Amit fontos tudni, hogy nálam ki van 8 sebességmintás. Én nem szeretek 9-ben szorozni a pályán. Akár még rakom el van. Gyorsan szeretek el. Még az itt for speedemben gyorsan kell menni, de igen. Most egész szép a külső. Nem látom a külső. Nagyon. Tökéletes. Igen, nagyon jó forma. 2000-ben fogom fölvenni, ma még fölveszek egy penumbrát, de mondom, nem vagyok benne biztos, hogy a penumbrát az ma fogjátok. Viszont penumbrából nem lesz ilyen, mert megvan hozzá egy kiegészítő is. De viszont ez mondom, hogy én másra is de már úgy kezdődik, hogy ugye volt az őrült, a gyógyparton erőnek. Nem mondom, hogy én játszottam a játékkal, de hirtelen kapcsoljuk, hogy nagyon már a csatorna. Szóval érte. És bocs, hogyha egy picit halk vagyok, de gyönyörű szép 8 FPS-sel veszik a videót. Nagyon szép. 9. Hát meg 9. Jó, most egy ideig csöndben van, de kifolytam a dumát. Úgyhogy élvezétek az utat. Zenét azért nem vágok, de mert hát, hogy nem nézem utána, hogy melyik jobb védett, melyik nem. És nem jelzik azt, hagyjuk. És nem jelzik azt, hogy így az elején a YouTube-tól kapjuk a rendőröt. Aki nem tudta volna még, numerikus numerikusok pillanatnyilag így lehet szép több menő. Belső részletek. Igen, belső nézőben pontot. Hát igen, hol is megint? Tengerpart. Ó, Zsirei. Ja, fölfedezett város, nagyon jó, kamények, stb. Ez nagyon vicc. Jó, 5 órás lesz akkor, szóval 2-3 részt, ahogy fölveszek. Viszont későbbiekben újat fogok kezdeni, hogyha már több nézőt lesz. Mert így ennek a 3-nak most még folytatom ezt. Aztán kezdve csak így. Abban nem lesz semmi hack, nem lesznek hackelve a pénz, szintet nem tudok hackelni. Értek, az a lényeg, hogy nem lesz semmi hack, ott állának túl. Majd nem tudom, 30, vagy a modokat az RTS 2 pont eltérő szedtem le. Nem túl nagyon foglalnak, de nagyon jó. Ez a Kenworth nagyon tetszik, szép hangja van, erős. Nem. Miért? Kevés rá a kieg, de szeretem. Gyors is, erős is. Ja, igen, van egy kamaz is. Abba egy néni is melletted van, és ad neked hankot. Elég debil. De minden. Igen, hát én szeretem hallani, hogy a kamion, csak hát most elég halkod, illetve inkább levettem a hangját. Hát szóval értek. Ja, és nagyon fontos, hogy most, hogy elkezdődik a suli, tőlem nem igazán lesz videó, vagy Ricsike 10-től, Ricsike, neki nettem vagy, szóval ha nem is tőle, akkor inkább tőlem viszont lesz új videó. Viszont nekem hétvégén lesz időm bőven videókat felvenni, szóval nem kell félni, lesz bőven utánpótlás videókból. Pótolás nem fog leállni. Jaj, Jenő, eloszoltó. Szép, van a Jenőnek olyan volt. Ja. Vigyáztál. Kocsit egyszer se szállítottam még. Jaj, ne, ezt nagyon utálom, ezt a részt. Ez szívből gyűlölöm. Ezt nagyon utálom. Ez a legrosszabb rész az egész játékban. Viszont már csak 4 perc van. És a játék idejéből közel 1 órát levezettem. Igen, elég alacsony grafikát játszunk, mert a laptop csak a minimum rendszerigényt tudja megcsinálni a játéknak, megérteni, és
Így a grafikon mindjárt látni fogjátok. 1300 szor 1360 szor 460. Hát igen, elég szép grafikon. Ja igen, itt van az összes kiegészítő, amit most már tudok kamionra rakni. Na most nem is ez a lényeg, hanem folytassuk az kemény négyes vezetést. Van még ilyen 262 kilométerre hozzá. Igen, mondom, szeretek szállítani 130 az, amit kihúztam a kamionra. Szép 111-es sebességet húzunk ki. Akkor értem úgy, hogy megelőznek mindent volna. Nagyon szép. Most már csak 3 perc van. 1 percre már fogunk befejezni a videót, és felszínek nagyon jó baj, hogy érted, hogy közönösen tudod. Ja. Mert hogyha jobban fogunk érteni a videózásod, a vágásod, stb. Ígérem lesz normális intro, utána nézzünk a zenék bevágását, hogy melyiket hogy csinálhatjuk meg, stb. Érted? Jobb védette, vagy se nem. Viszont tudok így pár zenét, ami elméletileg nem még védett. Várjunk. Itt a rádióban nekem van bent egy csomó zene, csak hát többsége jobb védett. Én azokat azért nem be. Igen. 3 óránk van. Szerintem a következő 4 órában nagyjából bele fog férni a Ford, de ezt nem bírom. Ugye most mondom, hogy penintát fog fölni, emellett tőlem még láthatok Minecraftot, meg Eurotrackból, hogy csak így kamion tuningolok, nem veszem meg, csak így tuningolom. Hát igen. Hát és a kamionok. Ki lehetne olyan. Hát ezt most előttem volna lenne mindegy. Ez közel volt az az oszlop. Hát jó. Hát igen, ezt mondom, megint 128-al itt szágulodunk. Igen, mindjárt szalakorrát állítunk, de aztán mindjárt jön egy penunkra, amit megmutatunk a csicsinek, ahogy ugye ő nem szereti a horror játékokat. Jenő. Na jó, ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok föl. Hát, ő nem tudom, ennyi. Igen, jó. Sziasztok!